A tréfagyár. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy vár. Ebben a várban épült egy tréfagyár. Tréfás kis emberek dolgoztak benne, nevetgéltek, mosolyogtak, mintha mindig tréfás kedvük lenne. Naphoztat agyaltak a tréfás játékokon, s a legnagyobb találmányuk volt a vicces műpofon. Ezen játék szülőknek lett tervezve, nevelés céljából gyermekeknek kedvezve. Ha rossz volt valamelyik kölyök, a szülők csak annyit mondtak, mindjárt odaütök, aztán fogták a tréfás kis játékot, megnyomtak egy gombot, s az nagy hangot adott. A lurkó megszeppent, mégsem kapott fülest, elnézést kért, s jó gyermek lett rögvest. A szülők nagyokat nevettek, s tettlegesség nélkül jó csöpséget neveltek. Hogy mi volt még eme tréfagyárban? Elmesélném, de sajnos nem tehetem, mert sorban állnak 100-an. Ha nem nyitom ki tréfaboltom azon nyomban, attól félek hamarosan tréfabomba robban. Avagy azt is mondhatnám, ki kell nyitnom rögtön, máskülönben vár rám a tréfabörtön. Így hát aztán gyorsan kinyitok, s kívánok mindenkinek tréfás jó napot!